Király ne keresd országban. Neveríts királynak, nagy volt a bánata. Hideg lelke rázta, fázott kezelába. Fázott kezelába. Sűrű könnye fergett fehér szakállába. Akármit csinálok, reszketem és fázom, hiába takargat aranyos palástom. Aki segít rajtam, koronám, kenyerem, tőle nem sajnálom, véve megfelezem. 101 kenyerfutó 102 felé szaladt, tök szádudát fújtak minden ablak alatt. Ki tud orvosságot a királyba járok? Hol az a bölcsember, aki jót tanácsol? Hol az a bölcsember? Hol az a bölcsember? Adott is 1000 bölcs 1001 tanácsot, de együtt se ért az egy talált kalácsot. Idegő királynak csak nem lett melege. Megvette szegényt az Isten hidege. Körmét forgatta, keserűen körített, bölcs doktori az utánosan megint. Bölcsekkel az időt ne lopjuk, azt mondom, hívjátok elő a kukacs bolondot. Hallod, te bolond, szedd össze az eszed, adj nekem tanácsot, akárhonnan veszed. Adj neki tanácsot. Teli van én nálam észre a szelence? Teli van nála a szelence. Idegen a legjobb, a meleg kemence. A jó meleg kemence. Gyújtasd be csak komán. Nevetett a bolond, s nevetett köntösén a sok aranybolond. Magátszával a kandalló tele, urunk királyunknak attól lesz melege. Sergett is a király, nagy volt a kandalló, akár egy kaszárnya. Elégséged benne, vagy 100 akácmágya. Sergett is a király, előtte megette, utoljára mégiscsak aludni derengte. Fűtsetek, mert megvesz az Isten hidege, már a szakállam is csak úgy reszked bele. Felséges királyom, életem, halálom kezedbe ajánlom. Elfogyott az akácfa, tüzelőnk az utolsó forgácsig. Elfogyott az utolsó forrácsig. Vágjátok ki kertem minden ékességét, a szőlőnek aranymennyikéjét, a mosolygó almát, a csengő barackot, hányjatok a tűzre minden kis harasztot. Jaj. Széles az országban még erdőt látok, kandallom kihűlni ne hagyjátok. Jaj, mert már mindjárt megvesz az Isten hidege, már az ajtam is csak úgy kékellik bele. Csattognak az erdők, sírnak erdők, belkek, recsegnek, ropognak gyümölcsös kertek. Sok lakójuk fejét bújdosásnak adta, 10-2000 magány jajgatok sziratta. A rengeteg távol egy száz sem maradt ott, aranyos kandalló minden paraslott. Vidárdő királynak, de minden hiába, nyögve gubózik be, farkas bőr bundába. Fűtsetek, mert megvesz az Isten hidege, csak egy fogamból már az is vacog bele. Csak. Ne keresd országban, van is meg kopogás, ripeg és ropogás, síralom, dokogás. Dolgozik a csárkány, fűrét vadra hordog. A király ajtaja egyszer csak csikorog. Betipeg egy lányba, icike-picike. Gyöngyharmat illaszik lámvirág szerint. Az ajtok láris, a foga listása. Csacsom, mint az erdő, zengő muzsikása. Ennyi, de rossz bácsi vagy, te király bácsi. Bácsi kislány ácsi, miért vagyok rossz bácsi? Azt sem tudom, ki vagy, sose láttalak. Miért haragszol rá? Sose bántottalak. Minek szedetted le a házunk tetejét? Hol is hullongázik eső
Alvásunkra az most mind beesik. Elázik a bábunk kimosott ruhája. Vasárnap délután mit adok rája? Mit adjon leája? Ennyi a királybácsi. De szép kis subárban, igen, melyik szüstől vetted a vásárban? Legyen ott ilyet. Ne félj. Babádat ruhátlan nem vagyom. Bíbor köntösömet feldaraboltatom. Bársa rokoljája, saját főkötője, lesz ezüstkötője, aranycipellője. Mint amikor a nap süt a jeges keresztre, a király égszíve hallgatott keresztre. Ácsi, mégiscsak jó bácsi vagy te királybácsi. Olyan meleg van itt, hogy sok egymagamnak juttatok belőle,